Sziasztok! Megnézzük a következő hétre, mit mutatnak a lapok. Megint 2 csoportból választhatók. Az első a citrin csoport, a Crowley taróval, a második az ametist csoport, a Rider-Waite taróval. Amíg eldöntöd és szükséged van megállítani a videót, akkor kérlek állíts meg. Ha nem, akkor mindjárt kezdhetünk is. Lássuk akkor az első csoportot, a citrin csoportot, hogy számukra mit mutatnak a lapok a következő egy hétre, mi történik, mire számíthatnak. Lássuk, az ő számukra mit mutatnak a lapok. Az első csoport számára nagyon érdekes. A botok kettese itt az uralkodást jelöli ebben a taróban. És van ugye a botok királynője, a torony, a boldogság és a kelyhek lovagja. És nagyon érdekes, mert én a botok kettest az egy várakozásnak gondolnám, de itt most úgy érzem, hogy egy múltban történt meg ez a várakozás, és most eljött a pillanat arra, hogy a botok királynőjével valami beinduljon, de úgy Isten igazából, szóval úgy nagyon beinduljon, és a torony az itt másképp van ábrázolva. Itt én inkább ebből egy olyan támogató jellegű változást érzek, ugyanúgy, mint ahogy a botok királynője itt azt jelzi, hogy akkor indulás, csapjunk a lovak közé, és akkor változtassunk. A torony meg azt mondja, hogy mindent elsöprünk, ami az útunkba kerül, és csak a jó dolgokat hagyjuk meg. És itt vannak a levegőben, repkednek madarak, van sárkány. Én nekem erről az jut eszembe, amikor a Hobbitban a törpök ott a fenyőn lógnak, és akkor a Gandalf üzen a sasokért, és jönnek, és megmentik őket. Tehát ugyan összedől minden, és leég minden, és porrá lesz minden, de az utolsó pillanatban megérkeznek a sasok, itt is ott vannak a levegőben, a madarak már jönnek, és arra várnak, hogy kimentsék a szorult helyzetéből azt, aki ott ragadt, és nekem most ez jön ebből, hogy ilyen dolog, ha történik a héten, ami első pillanatban tragédiának tűnik, hogy Úristen, azt lássuk meg, hogy vagy hát nyugodtan nézzünk az ég felé, mert jön az égi segítség. És a következő lap pedig a boldogság, a kelyhek 9-ese. Ez is azt mutatja, hogy jön a segítség, méghozzá nem is akármilyen segítség, mert a boldogság érkezik, és a kelyhek lovagja hozza el. Tehát a sor elején elindul a tűz, a lendület 3 lappal, és utána megérkeznek az érzelmek, mert hajlandók voltunk beleállni abba, amit az élet elvár tőlünk. És ez egy figyelmeztetés is, hogy ne riadjunk vissza már attól, hogyha ilyen helyzettel szembesülünk. Sokkal inkább azt mondják, hogy legyen hitünk abban, hogy ha beleállunk, akkor jönni fog a segítség. Nem számít, hogy nem úgy tűnik, nem baj, hogy nem ezt gondoljuk, nem baj, hogy a tapasztalataink mást mondanak. A hitünk legyen az, amelyik bennünket vezérel, és az meghozza számunkra a boldogságot.
Nagyon érdekes, de azért rákérdezek itt a Botok 2-re, a Botok 2-vel kapcsolatosan, hogy mi az a terület, mi az az életterület, ahol ilyen régóta várakozunk már, és nem lépünk semmit. Mi ez az életterület, vagy mi ez a Botok 2? Érdekes. A korongok 6-os és a kardok 3-as jött ki rá, és a korongok 6-os, tehát az érmék 6-ost itt a sikerként nevesíti meg, és a kardok 3-as pedig a szomorúságként. Tehát, hogy amit gondoltam, tehát egy jó ideje már ott stagnáltam, benne voltunk egy szomorú állapotban, és itt sikerül felülkerekednünk rajta, és a Botok királynőjével mindjárt rákérdezek arra is, hogy mi lesz ez megtudhatjuk-e, hogy mi lesz ez a indító erő, ami lehetőséget ad nekünk arra, hogy túllépjünk ezen a szomorúságba ragadt állapoton. A Botok királynőjére kérdeznék, hogy mi lesz milyen dolog, kaphatunk rá valami utalást, hogy milyen dolog lesz ez, ami így kibillent bennünket ebből az állapotunkból. Akasztott ember, igen, tudjuk. És a szerelem, a Kelyhek 2-es. Hoppá! Szóval ebben a régóta stagnáló állapotban egyeseknek, akik ezt választották, a Kelyhek lovagjával érkezik a szerelem. És ez az érzés, ez a találkozás, ez olyan erőt, energiát ad, ami mellett eltörpül egy torony jelenség, mert ez a szerelemérzés, ez a Kelyhek 2-es érzés, ez egy olyan állapot, amikor azt mondja, hogy dől a torony, hadd dőljön, én szerelmes vagyok, tehát nem érdekel, hadd dőljön. Szóval ez egy ilyen érzés. Mondom én, aki kos vagyok, és egyébként nagyon intenzíven tudok megélni mindent is, érzelmeket is, meg eseményeket is. Lehet, hogy mások nem ennyire élik meg, de a Kelyhek 2-es érzés szerintem még ők is, akik sokkal visszafogottabbak, még rájuk is ilyen hatással tud lenni ez a szerelemérzés, ez a Kelyhek 2-es állapot, és ebben az esetben nem csodálkozom, hogyha ezt az akasztott ember állapotot, ezt a régóta meglévő szívfájdalmat, ezt képes überelni, képes felülírni. Még rákérdezek azt, hogy ez most vagy mit tudhatunk meg erről a Kelyhek 2-esről? Tudhatunk-e meg róla valamit? Ez a Kelyhek 2-esről. Ki lesz, mi lesz ez? Hiába valóság, jó. Hát nem tudhatunk meg róla, hiába valóság erről kérdezni. A lapokat nem fognak válaszolni. Tehát nem tudjuk meg, hogy egy új személy vágtat-e be az életünkbe, vagy egy régi tér vissza. Erre nem fognak válaszolni a lapok, de megkérdezzük akkor itt a Kelyhek lovagját. Kelyhek lovagjáról érdeklődünk, hogy ő ki vagy micsoda. Kelyhek lovagjáról érdeklődünk. Kijött rá a Kelyhek 8-as és az univerzum lapja, és nekem az jön ebből, hogy ő egy olyan lovag lehet,
aki épp most hagyott maga mögött egy élethelyzetet. Épp most fejez be egy ciklust az ő életében, zár le egy karmakört, hogy úgy mondjam, és ő fog feltűnni. De ettől ez még lehet egy régi is, egy régi ismerős, aki már az életünkben van, de olyan is lehet, aki egy vadonatúj személy lesz. Minden esetre ő hozhat boldogságot az életünkbe, elhozhatja a Kejhek 2-es állapotot, érzést. És én azt kívánom, hogy bárcsak mindegyik őtök, aki ezt hallgatja, bárcsak megtapasztalná, mert ez egy csodálatos érzés lehet bárkinek, akárhány éves, főleg azok után, hogy kardok 3-as állapotban a szomorúság, a nyomorúság napjait, heteit, hónapjait, éveit élte meg, azok után egy ilyen érzés berobbanása, ez mindenkinek csak jó lehet. Úgyhogy ezt kívánom, hogy tapasztaljátok meg ezt az érzést a héten. Köszönöm, hogy itt voltatok, lájkoltak, feliratkoztok, és minden jót kívánok nektek. Sziasztok! Jó, akkor megnézzük a 2-es csoportot. A 2-es csoportnak mi érkezik? A következő héten mi érkezik a 2-es csoport számára, az ametiszt csoport választók számára, mi érkezik az ő számukra. Az 1-es csoport az gyönyörű volt, ez se rossz, csodálatos. Úgy tűnik, hogy most egy nagyon szép időszak van energetikailag, mert uralkodónő Botokapródja Kejhek 2-es kardokásza és a naplapjával ezen a héten, ha ti nők vagytok, akkor végre bele tudtok állni ebbe az uralkodónői minőségetekbe. Lehetőségetek lesz rá, és a Botokapródjával ezt valamiféle módon tudjátok is a környezetetek felé átadni. Hogy ők érzik ezt energetikailag, megérzik ezt az uralkodónői minőséget. És a középen a Kejhek 2-essel az pedig azt jelenti, hogy egy olyan lehetőség, érzelmi elköteleződési lehetőség is jár ezzel az uralkodónői minőséggel, ami egy felismerésen alapszik, valamire rájöztök azzal kapcsolatosan, például, hogy a környezetetek visszajelez a tekintetben, hogy valami megváltozott benned, mert olyan jól nézel ki, vagy fodrásznál voltál, mitől vagy most ennyire más? Szóval egy ilyen visszajelzés alapján bennetek egy ilyen felismerés jöhet létre, és ez például egy olyan elköteleződést is elindíthat bennetek, ami azt mondja, hogy ja, hogy én ezt így is tudom, akkor én ezentúl ilyen minőségben akarok élni. És ezt mutatja a végén a naplapja, hogy például, ha ezt így eldöntitek, és így is csináljátok, akkor az egy nagyon sikeres, nagyon eredményes jövőt vetít előre. Megkérdezzük még itt, hogy mit jelent a Botokapródja. Milyen megnyilvánulást jelent itt a Botokapródja? Botokapródja. Érzelmileg tudtok nyitottabbá válni. Kejhek királyával legyőzitek azokat a belső konfliktusaitokat, amelyek mondjuk akadályoztak benneteket az érzelmi energiátok szétszórásában, vagy kitágításában,
és a környezeteteknek az energiáival való kapcsolódásban, és ezt mondják itt a lapok, hogy a héten ilyen dolog történhet veletek, és ha hiszitek, hanem ezek történhetnek például egy éjszaka alatt is, hogy este lefekszel még csak egy kis királylány vagy, és reggel meg fölkelsz uralkodó nőként, mert éjjel az olyan energiák érkeznek, vagy végzik el a munkát benned, hogy reggel fölkelén már az uralkodónői energiádban vagy. Az a jó, és az lenne a cél, hogy ezt érzékelt, hogy benned valami megváltozott, vagy feltűnjön például, hogy ma sokkal több időt töltök reggel a fürdőben, mint ahogy szoktam, vagy az öltözködéssel, mint ahogy szoktam. Vajon mitől van ez? Tehát, hogy ilyen apró dolgoktól, még ha nem is érzékelitek az energiaváltozást, de az ilyen apró változások azok feltűnhetnek, és akkor, amikor jön ez a visszajelzés, amit az előbb példaként mondtam, akkor mindjárt tudjátok azt, hogy itt nem csak az történt, hogy ma különösen gondosan öltöztem fel, hanem ennek valami mélyebb oka volt. És ez a mélyebb ok itt a kelyhek királya és a botok ötös, tehát, hogy valamilyen olyan védekezési mechanizmust, ami megakadályozott benneteket, hogy minden nap így kicsinosítsátok magatokat, ezt képesek vagytok levetni. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a nap. A nap. Mit jelent itt a nap? A bolond és az érmék nyolcasa. Igen. Ez egy új útnak az elindulását, egy új perspektívának a megérkezését jelenti. Lehetséges az, hogy már sok munkát és sok energiát tettetek ebbe bele, hogy ide végre elérkezzetek, és egyszer csak így megtörténik ez a csodálatos átalakulás. Én azt gondolom, hogy ez sok mindenkit érinthet, mert a héten olyan különleges együttállások és bolygó energiák is lesznek, amelyek pont egy ilyen átalakulást fognak támogatni, még augusztus előtt lesznek ezek az állások, úgyhogy egyáltalán nem kizártak ezek a idézőjelbe csodás történések. Hát kívánom, hogy csokótokkal megessen ez, és kívánom, hogy élvezzétek ki ezt a nap állapotot, a kelyhek kettes állapotot is. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok, köszönöm, hogy itt voltatok.